Hölgyeim és uraim, Önök Magyarország legnézettebb show műsorát, a 10 éves esti showt látják. Jó szórakozást kívánunk! És most a RTL Klubon Budapestről, esti showder Fábri Sándorral, Kutfeld Péterrel, Luandával és a showder Bennel. Ma este az igazi Duna népek. Jönnek az RTL Klub új stand-up comedy showja, a Showder Klub szárnyai. Aztán egy igazi botrányhős, Nagy Krisztina, azaz Tereskova. A Showder zenei színpadán élőben csak ma este Szent Péteri Csilla. És a verekedés nagymestere, a legkeményebb harcművész, a K1 királya, Várdosi Sándor. Hölgyeim és uraim, a stúdióban immár 7. esztendeje, pontosan 194. alkalommal, még mindig az ország első számú showmestere, Fábri Sándor! Jó estét kívánok! No kérem szépen, hát reméljük változatlanul, hogy zavarunk. Két csávó beszélget Amerikában a kocsmában. Aztán mi van? Aztán te meghalt a Mike. Hú, tehát te nem mondod, meghalt a Mike, te és hogy? Aztán te itt jött a szerpentinen, ott parkolt valami barom, nem tudta kikerülni. Puff, neki ment, és egyenesen fejjel berepült ide a hálószobába. Hú, nem mondod. De nem halt meg! Megpróbált föltápászkodni, belekapaszkodott a gardrób szekrény kilincsébe. Magára rátotta a szekrényt, minden rádőlt. De nem halt meg, nem halt meg, ment ki. Próbált lemenni, rátámaszkodott a korlátra, a korlát kitört, ő leesett a földszintre, és a korlát még a fejére is de nem halt meg, hanem a konyhába próbált a tűzhelybe bekapaszkodva felállni, ekkor a forró vizet magát. De nem halt meg, oda ment a telefonhoz, hogy mentőket hívjon, valahogy megcsúszott, kirántotta a telefonkábelt a falból, és miután vizes volt, még áramütést is kapott. Új, nem. De nem halt meg, azt mondja, hát hogy halt meg? Azt mondja, lelőttem. Azt mondja, lelőtted? Hát gondoltam, lépek, mielőtt az egész házat tönkre teszi. Hogy telt március 15-e? Jó volt, ugye? A rendőrkapitány előre mondta, hogy szélsőséges akcióra nem számítunk. Hát mondom, persze, mert nem szerveztek. Hát így biztos, tehát így garantáltan mondhatjuk, hogy zárt a rendszer. Néztem a különböző tévécsatornákat, ugye, mert a forradalmat igazából fotelból szeretjük nézni, a pofán vágnak az nem annyira, de hát kicsit drukkolunk vagy erre, vagy arra, vagy szomorkodunk azért, ha valakinek az autóját fölgyújtják, stb. Hát nem történt semmi, hát én még ilyen magányosságot nem láttam, és itt állnak, és ott már 400 Darth Vadert fölvezényeltek, sehol egy tüntető, sehol egy járókelő, semmi! Délután a következők történtek, két rapek fölgyújtotta saját magát a Molotov koktéllal. Na most gyerekek, ez is egy szakma. Természetesen én senkit semmifajta erőszakos cselekményre nem biztatok. Sőt, de 10 éves koromban speciál én már puskaport tudtam készíteni, ugye? Ja, délbe Demszky elvtárs. Az index szerint lócitromot is dobáltak, amivel én egyet tudok érteni, mert az nem balesetveszélyes, ellenben bió, ugye? Követ az, kő az, nem? Ugye sok mocskos fasisztája, de a mocskos fasiszta hírtelevízió oda ment és észrevette, amint a rendőrelvtársak szúnyogálnak a buszban. Az én adomból. Ahelyett, hogy Darth Vaderkednének a megfelelő felszerelésben. Utána felelősségre vonták a televíziós újságírókat, hogy miért. Az volt az, hogy már rendőrségi járművet fényképeztek. Egy buszt. Hát azon annyi titok van, hogy bele kell őrülni, ugye? Ez, mint annak idején ugye a kádárizmusban, a laktanyáknál, vagy esetleg ilyen katonai objektumoknál ki volt ilyen, hogy fényképezni tilos, mi? Mentél autóval, nem is láttál semmit? Ja, fényképezni tilos, hát álljunk meg egy asszonyomra. Mi van itt? Különben simán elmentél volna, mert esetleg csak valami rejtett dolog volt. Délután folyamán a következő apró akciók történtek. Egy rendőr kolléga, ugye nem könnyű mozogni ebbe a Darth Vader felszerelésben, ugye? Fölrobbant a könnygáz lövedéke, vagy spréje, utána erre ráesett, majd ráesett az összes többi, kicsi rakás nagyobbat kíván,
Tehát ilyet csak édesapám tudott csinálni, hogy teljesen síkterepen, nyírod gyepen elesett a saját lábába. Tehát azért ehhez kell, tehát semmi fajta, ezt ő megoldotta. Tehát ő ilyen kis minél, mondok egy apró életet, hogy fater mit, hogy tudta a kalandelemet bevinni. Következő volt, csomagokból kaptunk állandóan rongyos pulóvereket. 56 után. Ezt esténként anyám fejtette, ugye? Mi nem azért jártunk mintás pulóverbe, mert a mutter ilyen divat követő volt, hanem azért, mert 5 deka egyszínű fonalnál többet ember nem látott. Úgyhogy mutter állandóan pálmafás pulóvereket gyártott, ahol a naplemente az rózsaszín volt addig, amíg volt rózsaszín fonal, de utána aztán tiszta absztrakció volt, nagyobb modern művész lehetett volna belőle, és akkor a következő volt, hogy fater ült, ugye, tartotta a fonalat, a térdén próbálta olvasni az esti hírlapot, eközben bebólintott, az esti hírlap leesett, erre fölébredt, lehajolt, és egy könnyű galambocskát engedett a légtérbe, és látják, hogy szinte semmi nem történik. Tehát egy minimális eszközökből megjelent életünkben a kaland. Hát ugyanez történt a rendőrökkel is. Na most utána a rendőr, akinek bibis lett a térde, 4 órán keresztül ült, nem viccelek, az üllőjött is a körút kereszteződésébe, szerintem a Hír TV gázsit fizetett neki, és ott láttuk, hogy a kollégák időnként lefújták különböző sprékkel, mert retteltes nagy sérülést szenvedett. Később özvegy Windisch Grécz Lajosné a Ferenc körút 9-ből kivitt neki 4 darab fegyvernek látszó buktát. Na, volt egy másik esemény is. A producerem az én véremből nyitott egy éttermet, összekerestem neki egy étteremre valót, nem érdekel. Úgy hívják, hogy ez a régi cukráza nagyon jól meg van csinálva, ahol kijelent meg március 15-én ebédre. Milyen Feri? Tehát maga a legnagyobb megjelent, álnéven, most megtudtuk a részleteket, álnéven foglalt asztalt, előtte megjelent 2 szekrényajtó, 2 fogyasztottak 1 kólát, én ezzel egyetértettem, tehát nem pazarolják az adófizetők pénzét, családjával megebédelt, mint egy ember. Én is magamra szoktam mondani, hogy mekkora sztár, mégis milyen emberi. Ugye, ő is megebédelt, mint egy ember. Kérdeztem a séfet, Balut, mondom, és mit fogyasztotta? Már most nem akartam arra kitérni, hogy mi nem volt a háznál, mi volt. Na, mondom Balunak, és mit fogyasztott? Ő felsége. Nevezzük ő felségének, tényleg. Március 15-én. Tudják, mit fogyasztott? Bécsi szelet. Na, hát kérem szépen, lent voltam Békés Csabán, ahol választottak egy ilyen jó fideszes, rendes, új menedzsert, városi PR krapekot, vásárolt ajándékrepi csomagokat Békés Csabán. Várják a delegációt, ott a 12 repi csomag, egyikük úgy rutinból azért belenéz. Aztán te? Hát milyen kolbász ez? Békés Csabán. Aztán hát Gyulai az olcsó. Na, isteni volt. Kicsit visszaesett a Klubrádió hallgatottsága, mert Bolgár úr szabadságon volt. Szabadságról megérkezett Bolgár úr frissen, fitten, beszéljük meg. Az első telefonáló 4. mondata annyi volt, mindez a zakó után, hogy Ferenc testvérnél keresve se lehetne jobbat találni. Mondja, nem baj, hát ő ezt gondolja, hát ezt nem vagyunk kétségbe, gondolni bármit lehet, ő ezt gondolja. Mire Bolgár úr, figyeljék meg, 2 a válasz. Nincs olyan jó, aminél ne lehetne jobb. Picit tegyed bele a szoftverbe! Ez
Ezután találkoztam Dörfinger Dodival, elmeséltem neki, azt mondja, vesszen Erdély, ha ott marad. Van aztán az ATV, ott most díjat kapott, szabad sajtó díjat kapott tanult kollégám Friderikus Sándor, akinek ezúton gratulálunk. Ha valaki megérdemelte ezt a díjat, hát az a mi Sándorunk, bár a díjat mondjuk szabad sajtóért minden szabad sajtódíjnak talán célszerű lett volna nevezni. Na, van ennek egy vizuális változat, amikor be lehet telefonálni, drága Vicseki úr, meg Németi úr, meg nem tudom, és van ott ez a gyerek, akinek ilyen érdekes fogsora van, és betelefonáló. A lakossági részvényekkel kapcsolatban, ugye, ami az új projekt, minden el van adva már, de majd te vehetsz, ugye? Tehát az a lényege, hogy mindenkinél van otthon 50 ezer forint, és majd milyen jó lesz, vegyünk villamosművek részvényt, amit most szednek éppen szét. Tehát Ferenc testvér mondta, hogy 9. után lesz 10-e, és már le is csapott a villamosművekre, Kocsis urat, pák, segbe rúgta. Nem érdekes. Betelefonálós műsor. Halló? Halló? De nem az a probléma a gyerekkel. Tehát mielőtt ugye, azt mondja, jó napot kívánok, tessék van, hát a lakossági részvények ügyében, különben én egy baloldali beállítottságú ember. És ezzel el is lankadt a csávónak a figyelme. Hát a 1990-ben a feleségemmel, hát javasolták, hogy vegyünk ilyen elektromos dolgozói részvényt, hát 400 ezer forintot, jó. Első évben mondták, nincs osztalék, második évben mondták, nincs osztalék, harmadik évben mondták, hogy nincs osztalék, negyedik évben összehívtak egy gyűlést, hát ott volt egy ember aktatáskával, akinél 51% volt, és aztán ő mondta, hogy nincs osztalék. Ez így ment 8 éven keresztül. A 9. évben visszatudtam szerezni. 9 év után a 400 ezer forintból 387 ezeret elmegy, tehát a Gyurcsány... Hát érdekesen alakulnak az események az olimpia körül. Bödöcs Tibi barátom már megkérdezte, hogy vajon hány tibeti aranyérem lesz. Ugye? Azt nem tudjuk, hogy most mi a teendő, hogy most a legnagyobb elmegye az olimpiára tőlünk. Nem lenne baj, ha indulna, nem? Hát futni szokott, nem? Orrát betartja az 40 méter. Tehát nem azt egyszerűen megnyeri. Vagy indulhatna 400-as távolba kamuzás, vagy nem tudom, tehát lenne minden fal, a talajtorna látványos bukfencekkel, 4x400 milliós privatizáció. Kevesebbet van itthon, nincs jelentősége. Zárójelben ez ilyen kicsit fekete humor, de ez megfelel a tényeknek, drágái. A jugoszlávok a háború alatt Atlantában egyetlen egy olimpiai aranyérmet nyertek. Miben? Lövész. Bocsánat, de a tények ezt mutatják. Na kérem szépen, a következőt olvashatjuk az újságban. Barta Dóra egy méteren is kiválóan teljesített. Egyébként ott lesz, gratulálunk. De mi lehet ez, hogy egy méteren is? Mert ha azt olvasom, hogy 100 méteren is kiválóan teljesített, azt értem. Ha 30 centin is kiválóan teljesít, nem magamról beszélek, azt is értem, de az nem olimpiai sportág. Hát most mennyit teljesített egy méteren? 2 métert? Vagy mattot adott? Vagy mi a fele történt? Köszönjük szépen, természetesen egy nagyszerű műugró reménységünkről van szó, akinek sok sikert kívánunk, és hát szeretettel figyeljük majd olimpia szereplését. Neki egy tapsot kérnék szépen. Na kérem tisztelettel, mi is javasoltunk néhány új olimpiai sportágat, ugye? Tehát ha már van softball és strandröplabda és gumiasztal és páros toronyugrás, főtt kukoricaváltó mezitláb forró betonon, szinkron lángosevés, kötött fogású matracfújás, pálmafás és cápás szakosztály, vegyes páros éjszakai fürdőzés sporthorgászokkal nehezítve, talpasugrás vízibicikliről szabadon választott kunsztozással, illetve üldözéses csónaklopás. Olimpiai
sport lehetne még a Balaton átúszás is, ugye most már lesz közép-európai Dakar. Bárhol van az olimpia, a Balaton átúszást mindig csak nálunk lehetne megrendezni. Ide jönnének, ugye? De aztán elképzeltem, hogy lehetne még víz alatti golf. Televízió haigálás, az úgyis van mindig az olimpiák alkalmával, mikor valaki nincs megelégedve az eredményekkel, ugye Isztambulban is a csávó kidobott néhány televíziót, meg a feleségét, meg stb. Vesztett a csapat, erkélyugrás, ugye? Vagy lehetne egy igazi magyaros sportág? Ugye, ahogy Királyvári Zsolt barátom szoktam mondani, a minőségi bor helyett mi a mennyiségi bor hívei vagyunk. Egy igazi magyar vízesportág, a mennyiségi húgyozás. Na kérem szépen! Kérem szépen, gyakran szoktam utalni pro és kontra jelleggel a parkolással kapcsolatos anomáliákra. Pillanatilag egy 7 évvel ezelőtti összeg behajtásáról értesített most már az 5. ügyvédi iroda, úgyhogy ha bírósági perre kerül a sor, akkor oda megyek, ott lesz az ügyvéd, megkérdezem a bírót, hogy elnézést, az ügyvéd urat szólíthatom mocskos g-nek? Nem, köszönöm szépen. Tehát ez lesz. Na most egy kedves nézőnk a következőt küldte be. Bedobott valamennyit, melóhely. Szemmel látja az autót, mondja, hamar jön a cimbi, lerohan és megdumálja vele, még egy pár perc melója lett volna. Kicsúszott 5 percet. Ugye minden nem, semmi sem működik ebben az országban, Ausgenommen parkőr. Ez meg van szervezve, van neki fényképezőgépe, pizé, ha leütöd, jön a másik. Tehát teljesen szemem láttára ütött le a Kristóf téren egy szekrényajtó. Megállt az olajtó egy 12-es BMW-vel. Csak 6-os van, de ez 12-es volt. Csak 6-os van, komolyan mondom, szemem láttára, 5 perc múlva oda ment a izé, mellette a taxis szól neki, hogy cimbi látogatod volt, igen? Nem is beszélgetett, nem is kérdeztem. Buszon a következő történik, ólajtó buszozik, egyszerű frizurával, nem bonyolított frizurával, oda megy elé az ellenőr, ólajtó, leszállsz. Csak ennyi! Csak ennyi! Ilyen. Ez olyan rettenetes dolog, mert ugye elvileg az ember ezt utálja, de ha néha az ostor arra csattan, amivel egy kicsit szimpatizálunk, szóval hogy mondja? Hát ugye nem egyszerű. Na a következőt mesélte egy kedves nézőnk, hogy befejezzem az iménti történetet. Munkahely félszemmel lesi az autót, mondja, hogy majd lepattan, ha jön a Chavez. Jön is a Chavez. Ráteszi a zacsit, lefényképezi, majd elveszi a zacsit, és indul vele el. Hát erre ő úgy gondolta, hogy ha utoléri, akkor megpróbálja a végbelét kitépni a száján keresztül. Aztán jó barát, ez hogy van? Sarokba szorította a szószoros értelmébe, ezt most már másoktól is hallottam, erre tanítják őket, hogy rögtön leveszed, mert akkor a 2000-ből már 7000 lesz, mire azt te postán megkapod, és ez így a cégnek fokozottan jó. Na most kérem szépen, most nem beszélünk arról, hogy szlovák barátaink, ahogy Nagy Gabi barátom mondja, az ezer tót országa, pillanatilag 10-szer annyi növekedést produkálnak, mint mi? Mennyi? 7, 8, 9, 10? Hát ez sem mindegy, mert mi az egy alatt vagyunk, ami a hiba határon belül van. Tehát hop, hop, hop. Tudják, hogy eltörölték a parkolási díjat? Alkotmány ellenesnek minősítették azért, mert az utcán parkolásnál, aki a pénzt beszedi, semmifajta plusz szolgáltatást nem nyújt. Az őrzött parkolóért lehet pénzt kérni. Tehát most már nem csak bevásárolni megyünk, hanem megyünk parkolni is. Tehát beindulhat a parkoló turizmus. Tom kering itt a bazilika körül. Lerakom a Verdát Pozsonyba. És szárnyas hajón, 3 óra alatt frissen, fitten, itt vagyok Budapesten, nem? Vagy romantikus verzió, Jánosik tutajon 6 nap. De jól vagy. Az autó biztonságban van, úgyhogy gyakorlatilag most már ugye 8000 cég költözött át, hogy ott adózzon, most már oda megyünk ingatlant vásárolni, mert azt is kell örökölni, parkolni, vállalkozni.
Hát haza már csak kárőrvendeni jövünk. Köszönjük szépen. Kedves kollégám, Sas József rendkívül rossz néven vette, hogy a már-már magáénak érzett Kossuth díjat végül is hát nem kaphatta meg. Dörflinger Dodi szerint Sas átvenni a Blaskó Kossuth díjat is, és számlát is adna. René Sugár Villant, a magyar futball reménytelennek tűnő Kartágó elpusztítása utáni állapotokra emlékeztető ugarának horizontján. Még egyszer a kamerásra figyeltek ilyenkor, mikor így, és te ilyenkor nem mozogjál, amikor én egy ilyen bonyolult mondatszerkezettel hívom fel magamra a figyelmet, ékás! René Sugár Villant tehát a magyar ugaron. Gros és Gyula megmenti a Ferencvárost. 82 évesen beállt a kapuba. Köszönjük szépen! Leigazolták! Egyelőre a kispadon volt, és hát most bemutatkozott a kapuban is. A kispadon csak mondta, hogy várom, hogy mikor kapok bizalmat kapott. Úgyhogy köszönjük szépen, jó egészséget kívánunk! Nagyszerű! Hétfőn családilag egy kis unokahúgomat is meg kellett locsolni. 4 éves. Csak belépek, valami igényes kölcsönkölnivel, nem érdekes. Azt mondja, lehet. Olyan édes, és olyan kis nő, hát jössz táncolni, hát mindegy, lehet. Ugye? Tehát mi már tudta, és ő erre készült erre a dologra. Nagyon jó, hogy a verset nem értette teljesen, ezt délelőtt komponáltam, vagy szereztem útközben. Ez úgy hangzott, hogy eljött húsvét napja, fennülök az ágon, dagadó szép locsolómat, fels alá himbálom. És mondta, hogy lehet. Ja. Nagyon szépen alakulnak a dolgok a Rabmadarak házatáján. Ez egy igazi liberális párt. Azt szavazott, aki akart. Nem? Aki oda ment? Aki arra járt? Hello, kókára x-elni, hát persze. Hello, ezért persze, Szimbi, hát miért ne? Persze. Azt mondták, hogy a titkos választás, annyira titkos, hogy azóta se tudjuk, hogy mi történt. Utána azt mondják, ketté fog szakadni a párt, ami nincs. De mi? Hát ketten-ketten lesznek akkor? Vagy négyen-négyen? Vagy hatan-hatan? Ugye? Úgyhogy mondta Dörfinger Dodi, hogy a tisztelődő közülése már mindenki egy szavazófülkében jön. Illetve azt mondta Lacika, Dörfinger Dodi alkalmazottja, Dodikám, éjjel 3-kor előrehozott választásokat tartok, vagy kimegyek húgyozni, vagy behúgyozok. Köszönöm szépen! Most képzeljék, a 3 unoköcsém él Bécsbe. A kisebbik most felszedett egy szlovák csaj, de olyan, hogy bárhol, bármikor. Eltekintenék a nemzetiségi problémától. Csak a sógornőm tartja. De anyám is ilyen volt, a bátyám hozott valami osztrák csajt. Anyám 6 órán keresztül az Aladi 13-akról beszélt neki. Soha többet nem láttuk a kislányt. Mondta ő, már többet ide nem szeretne jönni. Na minden. Hölgyeim és uraim, ma este itt lesz az egyik legkeményebb magyar sportoló, a nők bálványa, egy igazi rossz fiú, olimpiai ezüstérmes birkózónk, a magyar szumó fenegyereke, a K1 Batadora, Bárdosi Sándor. Jön az a botrányhőstő, aki mostanában a heti hetes őskövületeit igyekszik az őrületbe kergetni, nem is kevés sikerrel, Nagy Kriszta Tereskova. Egy igazi csemege, a legcsinosabb hazai zongoravirtuóz, Szentpéteri Csilla. Egyúttal különleges alkalom a mai, hiszen vendégül látom a magyar humor igazi üdvöskéjét, az RTL-en nem sokára induló Soder Klub sztárjait, akik még egyelőre csak mutogatják oroszlán körmeiket, de remélem meggyőződhetünk róla, hogy ilyesmikkel rendelkeznek. A valódi hóhányókat, dumagépeket, Kis Ádámot, Kovács András Pétert és Bödöcs Tibor. Most Kubbe Péter
Easy Luandát, illetve a Soderbendet, mi pedig azonnal jövünk a Design Centerre. Vegyen részt a show felvételén, és nézze meg Fábri sztárvendégeivel élőben, vágatlanul. Jegyek kaphatók a Ticket Express jegyirodákban. Keressük az ország legszebb titkárnőjét. Ha ön vagy közeli ismerőse irodai munkát végez, nem mindennapi külsővel rendelkezik, és szeretné elvinni a több százezer forintos fődíjat, várjuk jelentkezését. Az ország legszebb titkárnője. Hamarosan az RTL Klubban. Mai alkalommal elegyes tárgyakkal jelentkezünk, mint például ezzel a határeset bugyival, aminek 4 lába van. Lehet 4 kézláb is használni, ugye ha 2 ide teszel, és hogyha elég dinamikus vagy, akkor bele tudod tenni a... Hát én leülni se nagyon tudok, de hát van, elképzeljük, hogy a lábat is bele lehet tenni. Na kérem tisztelettel, egy kedves nézőnk küldte be ezt a kis tárgyacskát, és fondor módon nem árulta el, hogy honnan van ez, és mire szolgál. Van elképzelés? Dara, neked van ilyen? Te is íróból erre rájöttél? Hát jelentkezz a Szép című műsorban. Citrus facsaróval, teljes szakszeren úgy mondja, mintha citrus facsaróval kelt feküdt volna. És akkor most mit csináljak? Bármely csak a nyomjam? Igen? És egy lukkal ki lehet facsarni az egészet? Igen. Lehet, ez nem is hülyeség? Jól jön. Miért? Nem, hát gusztus, hát gusztusos, hát. És higiénikus. Nem? Az a jó benne. Na megnézzük, lehet-e mást is facsarni, ezt megisszuk, nem ez egészséges. Miért jaj, hát tiszta a kezem, ne jajozzon. Én azokat a pasikat se értem, akik pisilés után kezet mosnak, mert vagy a szerszámot nem tartják tisztán, vagy lehugyozták a kezüket. Itt egyik sem történt meg, nyugodtan meg lehet inni. Isteni volt. Az anyád. Tehát ezekre nem jó. Tehát ez volt a negatív példapajtások. Na ez határeset, kivi? Na, itt. Kivit megcsutorázzuk. Oda néz! A kivi csodálatosan dolgozza meg. Nagyon jó. Ez lehet egy ujjal. És milyen érdekes élmény. Kézzel is megoldhatja. Cukort a telefon. Tehát mindegyik más ízű. Tehát fel akarod hívni, akkor tudod azt, hogy csípős, pikáns, szezámos. Ennyi van ebben, jó? Köszönjük. Ilyen videókamera. Most vettem. Hát 30 ezer év. Kérem szépen, 80-ban mentem először Amerikába. Megérkezésemtől számított 6 órán belül vásároltam 10 dollárért egy afroamerikai bedolgozótól egy eredeti Rolex órát. Szóval valamennyien azt hiszem egyszer legalább belelépünk ebbe a folyóba. Hát ezt úgy szoktuk árusítani. Látod?
csodálatos sápatakat. Erre nem voltam. Látod, ott látod a képet? LCD kijelzővel van. LCD kijelzővel 35 000 ért. Tudod, mi a különbség? Tudod, mi a különbség a magyar és a japáni kazetta között? Hogy kell? Ez kizárt. Nem tudom, meg... Ne, megvan! Csak most nem nyílik. De várjál, itt. Oda néz. Ne, az jó lesz az. Jó lesz az. Itt a magnó. Egy magnó van benne. Várjál, most pus. Most megnyílik. Tessék. Oda néz. Be is mutatom ott. Várjál. Hú, tök jó. Tehát kijelző. Teljesen jó. Ha, most látok mindent. Tök jó. Elő van benne fényképezőgép. Igen. Ez például egy Nokia. Vagy Nonina. Különböző van, de van több. Tehát gyakorlatilag minden márkát felölelünk. Van Sony. És egyéb világmárkák. Ez mind más márka. Nagyon jó. Fényképezőgép. Hoppá! Vigyáztam. Egy mozdulattal főcsavarod, közben hallgatod a jó zenét. Ben van, ne röhögj. De jó lesz ez. Várjál, veszünk egy másikat. Na ez már jó lesz. Hát most 30 000 ért mit vársz? Ne haragudj. Szóval... Ez a gyűrű arany, tessék mondani, nem ez ezüst, az aranygyűrűk 30 forintba kerülne. Ide néz. Hát nem tudom, miért nem áll meg jobban, de biztos. Egy kedves barátom kislánya egyrészt most le fog szúrni, hogy benarancsoztam a nadrágját a kislányának. Ilyen érdekes szegek vannak rajta. Ilyen van. Én nem tudtam, de állítólag nem csak a nadrág... Nem kovászos uborka, nem. Nem, ez nem kovászos uborka, ez kender. Igen, kérdezték is az iskolában, hogy kislányom, láttál már ilyet, hogy napapa termeli a Spice-ban. Hogyne, mint régen az uborkát. Na most ebből, tehát ezt nem szabad szívni, ha ilyet láttok. Gyerekek, jó? Tehát egyúttal ilyet nehogy elszívjatok, mert érted, inkább gyatok a fatterral. Hát itt van ez a könnyített, gyerekek, ez a könnyített fröccs alumínium hajó. Ah, de szép, gyerekek! Állatvédelmi szempontból, ha arra gondolunk, hogy a hajó itt delfineket vág ketté, akkor azért el lehet gondolkozni. Mutattam Dodinak, mondom, nézd oda, ez a farkán játszik, farkán pörget egy labdát, az orrán meg egy serleget, illetve egy labdás serleget. Mire mondta Dodi, hát erre mi már nem vállalkoznánk. Van benne óra, tehát lehet mondani, hogy fordulunk 14 óra irányába. Van aztán itt ez a kombinált lámpa, hopp. Halló, honnan tudtad, hogy itt vagyok? Megérinted, világít. Még jobban megérinted. Hopp, elalszik. 3 fokozatú. Valakinek reszket a keze, megbolondul. Nem? Tehát így megy haza egy ilyen tremoros alkoholista, az soha nem tudja fölkapcsolni gyakorlatilag. És ehhez van még itt egy ilyen virág ikebána, amiben lehet ceruzát is dugni, vagy gyertyát, vagy babot, vagy bármit. És ezt el lehet így forgatni, és akkor zenél is megborondulsz. Tehát így ülsz. És arra gondolsz, hogy milyen jó, hogy Elize nincs itt. Na most fogsz megőrülni.
Bekapcsoltuk a cuccot. Tehát van egy kormány, még egy ideig. Gyerünk előre. Tehát magyarán a labdát örítő. Át kell vinni ez alatt a, ezen a műanyag kereten. De olyan idegesítő! Anyád, gyerünk előre! Ez most már nekünk így megy nagyjából. De hát ez már nagyon nehéz, nagyon nehéz. Hát nagyon szépen köszönjük, hogy velünk voltak. Köszönjük szépen, ennyi most már a Design Center. Köszönjük szépen, reméljük, hogy a mai elegyes tárgya a képülésükre és szórakozásukra szolgáltak. Hölgyeim és uraim, már csak perceket kell várniunk, és megismerkedhetnek testvérműsorunk a Sóder Klub legőrültebb fazonjaival, akikkel jövő hétfőtől minden este találkozhatnak itt az RTL Klubon. Jön Bödöcs Tibor, Kovács András Péter és Kis Ádám. Megláthatják, hogyan válnék be, mint igazi K1-es harcos, aki segít ebben nem más, mint birkózó büszkeségünk Bárdosi Sándor. Csak Sóderben jön élőben Szentpéteri Csilla, és itt lesz a magyar média legsokkolóbb hölgye, akihez képest Kelemen Anna is kiszeltűnt, de a kanyarban sincs. Most a heti hetesben fejti ki áldásos tevékenységét, jön Tereskova, vagyis Nagy Kriszta, festő és énekes. Ne menjenek messzire, innen folytatjuk. Pillanatokon belül a Sóder legnagyobb botránya, a szezon legkeményebb sója, a Tereskova botrány. Aztán a verekedés nagymestere, a legkeményebb harcművész, a birkózó óriás, a K1 királya, Bárdosi Sándor. Eddig mindenkit legyőzött, de most emberére talált. Bárdosi kontra Fábri. Most a Sóderben. Jöjjön el a Sóder stúdióba, és élvezze a poénokat az első sorokból. Jegyek kaphatók a Ticket Express jegyirodákban. Keressük az új, innovatív sportága képviselőit. Ha ön vagy közeli ismerőse egy újszerű sportot, fitness módszert fejlesztett ki vagy gyakorol, és szeretné azt bemutatni az esti Sóderben, várjuk jelentkezését. Sztárok. Sztorik. Fazonok. Külön kiadások, botrányhősök, politika, közélet, és a show folytatódik. Tabuk nélkül Magyarország legnézettebb talkshowja, vadonatúj nézőkkel, az RTL Klubon. Olyan bamba volt, hogy a délutáni foci edzésre a tornacipő helyett egy ütvefúrót hozott el magával, mert az is szatyorban volt az előszobában. 2,5 éve foglalkozom stand-up comedyvel. Terület és településfejlesztő geográfusként diplomáztam, van egy 8 hónapos kislányom. Anyám apám előjött azzal, hogy ezen vannak, hogy mit vegyenek ajándékba a gyereknek karácsonyra, mi az, aminek örülne. Hát mondom, anya, apa, 8 hónapos lesz karácsonykor. Ez annak örül legjobban, ha az én vigyorgó fejemet látja. A gyerek nem kap semmit, nekem vesztek 12 üveg bort. Van mondjuk.
mondjuk egy trükk például, amit én alkalmazok, hogy a nézőtéren mindig van fény, tehát nincs reflektor és sötét nézőtér, hanem itt nagyon fontos, hogy az ember lássa a fejeket, lássa a reakciókat. Mindig van egy-kettő, aki nem nevet, és hát addig munkálkodunk, míg azokat is fel nem törjük. Apám, az meg ilyen furcsa szabadidőtöltései vannak, hogy találmányok, hogy most nyáron abban élte ki magát, hogy kis vízigényű növényeket vásárolt sokat a kertbe, hogy azt locsolja 5-6-szoros vízmennyiséggel, hogy 5-6-szoros termésmennyiség is legyen. Röviden szólva, szárazságtűrő növényeket rohasztott ki szisztematikusan. Nyilvánvalóan fölmerül a kérdés, hogy hogyan indult az egész. Nálam a kengyelfutó gyalogkakuk volt, amilyen indított. Hát egyszerűen nem tudok vele mit kezdeni. Semmi más nem tud csinálni a kengyelfutó gyalogkakuk, csak bibippel. Ott rohan a prérin, és húzza maga után azt a rohadt kondensz csíkot. Ott a farkas, aki nem csoda, hogy ideges. Tehát én is ideges lennék. Hát először nyilván meg akarta enni. A kakuk az meg nem az, hogy elmenekülne a területről, hanem ott van tovább, és csak bibippel. A farkas az egy zseni, tehát folyamatosan föltalálja, a legjobb rakétái vannak, repülni tud többféleképpen, százféleképpen robbant, megbolondulsz, olyan találmányai vannak a farkasnak. Egy ilyen szuper partizán, szuper szabotőr. Miért van az, hogy a farkas, aki gondolkodik, aki józan eszű, megszívja, csak egyszerűen meg akarja védeni a területét. Ha otthon vagyok, és berepül egy ilyen csótány, vagy egy lótetű a lakásba, lefújom kemotokszal, ő tovább repül, én meg megfulladok, akkor az nem vicces, ezen nem nevetünk. Azon már sokkal inkább nevetünk, ha bejön a csótány, és szétverem a cipőmmel. Tehát az egy vicces, és gondolkodni azon, hogy a lábai törtek el, vagy a kitimpáncéló pont össze, ez vicces. Na, ilyen problémáim vannak, és ezért állok ki a közönség elé. És zárnám a legnagyobb ellentmondással, amit életemben láttam. Angliában egy étteremben volt egy olyan tűzvédelmi acélajtó, amin a következő felirat volt angolul, és figyelem, nagyon fontos, a vakok számára Braille írással. Vigyázat, az ajtó tűz esetén életveszélyesen átforrósodhat. Nevetés nélkül az élet viccnek is rossz. Egy pozitív este az Unikum támogatásával. Fedezze fel a gyémánt különleges ragyogását az érezhetően gyönyörű és káprázatos fényű hajért. Új néve a gyémántfény hajápolók gyémánt szemcsékkel. Elbűvölő gyémánt csillogás. Új gyémántfény hajápolók a néve által, mert a szépség ragyogás. It's a long, long way to Diego, but don't worry, I'll take you there. I don't wanna go without you, come with me, you won't regret it. Lazíts, egy hetet visszakapsz. Új praktikum csomaggal most havonta egy hétig ingyen mobilozhatsz. A Nokia 3110 klasszik kártyás csomagban most csak 14.970 forint. Pannon, közel hozzád. Miről híres egy cseh falu Velke Popovice? Muzsikusairól? Vagy sportolóiról? Velke Popovice a sörről híres. A tiszta maláta sörről, melyet nagy szakértelemmel készítenek, és nagy örömmel fogyasztanak. Kozel, büszkeségünk, cseremekünk. Többet ésszel, mint erővel. Most még könnyebb lesz bármit megvennie. Igényeljen Erste szabad felhasználású jelzáloghitelt, most induló banki költségek nélkül. Csak kamat és semmi más. THM 7,23%. Részletekért hívja az Erste vonalat. Az életemben a tánc az első, a lábamnak a soll. Divat, stílus, sok színű választék. Ezt mind megkapom a Solltól, mert úgy szereti a lábam, ahogy én szeretem. A Soll tavaszi nyári kínálata már a boltokban. Pattogos hűsítő zselé a Solltól. Frissít, hűsít, dezodorál.
bebábozódni. Borsodi, az élet habos oldala. A show neve. Jó piszi show. Ekkora felhajtás még nem láttatok. Tévén és interneten nyomjuk. Oké, de miről fog szólni? A digitális jövőről, csillagom. Digitális? Mi a bánat? Nem értem. Na látod, pontosan ezért csinálok a showt, hogy mindenki megértse. A digitális jövő a UPC-nél csupa szórakozás. Mit nem értesz? Leforgatunk 10 jelenetet. 4-et, Ferikém, oké? 4-et, ahogy megbeszéltük. Költségekre is figyelünk. Egyébként a sztori így egyszerűbb lesz. Oké? Válasszon a UPC egyszerűsített és jó árasított csomagjai közül. UPC telefonbronz 1300 forintos havi díjért, kábelstart havi 1700 forintért, csellobronz havi 4000 forinttól. Higgy a 1221-et vagy rendeljen online. A 2007-es német aranykormánydíj nyertese az új Peugeot 308 most klímával már 3.399.000 forinttól április végéig. Nevem k***er. Színész vagyok. És Tibi függő. Ott rontottam el, hogy elvállaltam azt a Tibi filmet. Magyarul krémes. Marcipános. Meg a többi. Hallja? Hallja? Tibi. Elvidít, de tényleg? Stipi, stopi! Stipi, stopi, stipi, stopi! Bocsánat, stipi, stopi! Stipi, stopi! Csapjon le rá! Raiffeisen személyi kölcsön. További részletek a bankfiókokban a 0640 48 48 48-as számon, vagy a Raiffeisen.hu oldalon. Raiffeisen Bank. Velünk könnyebb. Figyelj, ez most szláva kérek. Kérek, se vodka. Milyen helyi vodka? Kalinka? Я что-то не врубаюсь, у нас в России почему такое нет? Kalinka. Kezdődik az este. Слава ajánlásával. Bútort. Hozz ki a kevésből is sokat. A T-Mobile EcoDi csomagjának havi díja csupán 1690 forint, amit teljes egészében felhasználhatsz belföldi telefonálásra és SMS-ezésre. Ráadásul most a Sony Ericsson W610 Evoque mobil csupán 9990 forintért lehet a tiéd. T-Mobile. Mindig veled. Most nincs szükséged Fortunára. Vásárolj vagy licitálj az akciós pöttyös csomagolásokkal, és szerezd meg a rengeteg pöttyös cucc egyikét, mint például a 60 watt paci zsigulit egyenesen a Szeppékről, vagy a szabadság szerelmeseinek egy Audi A3 kabriolét. Csak rajtad múlik. Látogass el a pöttyös.hu-ra. RTL Klub. Otthoncentrum. Hitelben is otthon vagyunk. Köszönöm, kívánok, István Dániel vagyok, a Reflektor TV híreivel köszöntöm az RTL Klub nézőit. Gönczi Gábor újabb mézes napokat töltött feleségével, melyek ezúttal inkább esősre sikeredtek. A műsorvezető egy hosszú hétvégére Rómába vitte szerelmét, hogy megmutassa neki az ókori város látványosságait. Azonban ott sosem várt vihar fogadta a párt, Gábor helyett így az időjárás megoldotta a húsvéti locsolást. Hazudtak Britneyről, egy külföldi magazin azt írta, hogy az énekesnő kevesebb mint 4 hét alatt majdnem 7 kilótól szabadult meg. Azonban egy internetes portál kiderítette, hogy a fotó, amit az újság címlapjára tettek, több mint 5 évvel ezelőtt készült. Így Britney bár jól mutat a képeken, az életben még lenne mit leadni a sztárnak. Jerry Halliwellről pikáns képsorozat került elő, a fűszeres lányról még a Spice Girls megalakulása előtt a 90-es években készültek a fotók. A felvételek azonban most sokat érnek a készítőnek, egy amerikai magazin júniusi számában ugyanis kielemzik Jerry porcikáit. Most pedig játék, mutatom a nyereményt. Nyerjen hetente egy darab 100.000 forint értékű nyereményutalványt a Wellis Magyarország Kft-től. Ebben a hónapban egy Whirlpool 6. érzékállomkonyát a Whirlpool Magyarország Kft. Jóvoltából, és egy 300.000 forint értékű kerti bútor összeállítást a Bricostore Hungária Kft. Felajánlásával.
Mai kérdésünk, hol töltötte a húsvétot Gönczi Gábor? Párizsban, Rómában vagy Londonban? Küldje a helyesválasz betűjelét SMS-ben a 0911-222-221-es számra. További információkért pedig hívja a képernyőn látható telefonszámot. Ezek voltak a legfrissebbek, hogy a kíváncsiak maradtak, kattintsanak a www.rtlklub.hu/netbulvár oldalra, óránként friss hírek a Reflektor TV-n. Viszontlátásra! A műsorszám támogatója a Campani Nyelviskola, a jövő iskolája. A vacsora csata újabb ütközettel folytatódik. A következő házigazda Bárdosi Sándor. Sándor, megjöttem. Így táncolnak párosan. Vacsora csata, holnap 16:25-kor az RTL Klubon. A technika képes megváltoztatni az életedet. Valaki az én házamban eszi az én tortámat az én családommal, aki nem én vagyok. Megtették a 6. nap törvényét. Klónoztak egy ember. És ez az ember maga volt. Ez akarna bárki megölni engem. Óriási veszélyt jelent Michael Drucker számára. Aki elárul, az meghal. Van családja, ugye? Hozzák be őket Tumsznak. Adja vissza az életem. Nem ő akar. Maga az. Tudom, hogy ki vagyok. A 6. napon. Pénteken 21:15-kor. Menés? Igen. A következő részben. Megment engem. Egy vérvételt se bír ki. A munkájuk erkölcsösséget kíván. Szeretném gondoskodni rólad, de kettőnknek ez sok. De mi lesz, ha megszegik? $50,000 nagyon sok pénz lenne a családnak. Én erről hallani sem akarok. Súlyos május vesekárosodás. Erről eddig miért nem szóltál egy pakhangot se? Kevés a szer. Miért ne egyenlíthetné ki ezt a fiat? Viper? Maga meg mehet haza. Vészhelyzet. Kedden 21:15-kor. Szarul vagytok. Annak ellen, hogy szarul vagytok, néha szexeltek is. Néha szexeltek, de nem akar gyereket, csak Győző akar gyereket. Hát halljak meg, ha értem. De mit van az értelünk? Fejedbe vetted, hogy egy őrült Guinness rekordot állítasz fel. Írd meg, és mi segítünk a megvalósításban. Esti Showder, az őrült Guinness rekord. Hamarosan itt az RTL Klubon. Pillanatokon belül a verekedés nagymestere, a legkeményebb harcművész, a birkózó óriás, a K1 királya, Várdosi Sándor. Eddig mindenkit legyőzött, de most emberére talált. Várdosi kontra Fábri. Aztán... A Showder legnagyobb botránya, a szezon legkeményebb sója, a Tereskova botrány, Vadonatúj Fábri, most a Showderben. Kedves uraim, elérkezett a pillanat, amikor is előttem az utódaim. Fogadják szeretettel a magyar humor ifjú üstököseit, akikkel a stand-up comedy, azaz az IK és Mond műfajában hétfőnként találkozhatnak az elkövetkezőkben a Győzike Show után itt az RTL Klubban. Jönnek tehát a Showder Klub sztárjai, elsőként fogadják szeretettel a magyar stand-up hobbitját, Kovács András Péter. Ez annyira jó, hogy tapsolnak, örülnek, és közben néznek, hogy ki ez. Tehát ez Nacho Oliver, nem a szarabul néz ki, tehát még... Bevezető konfban azt mondtam, hogy habit. Mit jelent az, hogy habit? A legkisebb, de a legszörösebb, ami írtok kellemetlen. Tehát ez már óvodában puli volt a jelen, ennyire. Ennyire. Nálam egyszörösebb ember volt óvodában az óvonénink Teri néni, aki... hát mondanám, hogy legénytól pejhezett az állán, de hát a valóság az, hogy 4-5 rozsomák konkrétan. És hát az a fajta típus volt, aki azért borotválkozott, hogy meg lehessen különböztetni a férjétől, tehát... Tudom rólad azt, hogy tanítasz, vagy igen. Tanítottál, hol és mit, most már talán éppen elszakadóban vagy. Igen, benne maradtam véletlenül az órarendben, tehát ezt a magyar felsőoktatás mátrixának neója vagyok tulajdonképpen, aki
akit évről évre megbíznak. Jogász vagyok, média jog volt a szakterületem, de meg hát én vizsgáztatni is imádtam, tehát volt egy nagyon komoly tekintélyem. A fiúk úgy hívtak, hogy a vaddisznó. A lányok meg azt mondták, hogy meghúzott, de hármast adott, úgyhogy... Igen, hát én ezt kivenném, ezt a viccet. Egyáltalában te hova valósul vagy? Hova valósul vagyok? Budafokon születtem és nőttem fel, most Gazdagréten élek, hát Richfield, mi így hívjuk, mert mégis. Azért Gazdagrétnek hívni egy panelekkel tele zsúfolt dombot, tehát ennél nagyobb képzavar csak a Havanna, szerintem. Nem, az nekünk volt még elsőben egy osztálytársnőnk, akit úgy hívtak, hogy Sőnica, és hát ehhez képest. Hát nekünk egy osztálytársnőnk volt, akit emlőkének hívtak, de elmaradt nála a hormonális forradalom, és mi emlőkének becéztük, tehát ez... Alapvetően egyébként édesapámtól örököltem. A beszélgetést most a pontoznák, a gyerek erősen vezet, nem? Tehát elég gyenge poénokat tudtam rárakni, valljuk be! Én a humoromat édesapámtól örököltem, tehát másra ügyvédirodát hagy a fater más jogászokra. Egy fényképet mutatott rólam, akkor mindenki ki volt akadva, hogy na hát ez a gyerek tiszta apja, meg így dacból is kifakadt, hogy basszus, mindenki tudja ki az apja, csak én nyomozok. Tehát ilyen fixei voltak az öregnek. Rólad is elmondható az, amit ugye, hát szoktuk ilyen fellépő emberek interjújában olvasni, hogy már az iskola évek alatt is. Hát próbáltam magam kidomálni egyfolytában, tehát egyszer egy szórakozó helyen konkrétan rám akaszkodott egy fickó, és mondtam, hogy jó, akkor gyere ki, kimentünk, és mondtam neki, hogy jó, akkor te most maradjál is itt, és én szépen visszamentem, úgyhogy... De... A legszebb az volt, amikor el volt törve az osztályfőnökünk keze, és mi írtuk be az intőt saját magunknak emiatt, de ő írta alá valahogy. És szerepelt egy ilyen egyszer az ellenőrzőmben, hogy matematika órán rossz voltam, Kincses Katalin. Apám meg jó humorú ember lévén visszaírt, hogy mutasson jó példát, Kovács József. Hát így alakult ez az iskolai. Mennyit lépsz fel egy hónapban, vagy egy évben? Hát amennyit hívnak. Elkövettem azt a nagy hibát, hogy ma is rászerveztem a tévéfelvételre egyet, úgyhogy innen is rohanok tovább, de hát reméljük, hogy ezeknek a száma még csak gyarapodni fog. Ilyen koromban én még örültem, ha elhívtak egy emlősorba, és nem szerveztem rá, szóval azért... Ez az én rettenetes bénaságom. Kovács András Péter, barátunk! Következő vendégem a Rádió Kabaré Bonbon díjas, a Búcsú Szent László krónikása, Bödőcs Tibor. Vagytok most így 10-12-en, 15-en, hasonló műfajban. Te voltál köztük a legjobb előadó. Most már én úgy érzem, hogy behoztak téged. Egy interjúban kérdezték nemrégiben, hogy kezdtem ezt az egészet, mindig ezzel kezdni kell, hogy eredeti ilyen a kérdések. Igen. Aranyos vagy, és köszönöm szépen, és... kapd be! És mondtam, hogy én már középiskolában próbálkoztam a már emlegetett fakírral, aki bevallotta nekem, hogy igazából fáj neki, csak a pénzért csinálja. Én ezt akartam hallani, szóval ez a legnagyobb! Mondta a riporter, hogy olyan korán, hát mondom, annyira nem korán kezdtem, mert Rambo akkor hagyta abba. Ugye ez meg a cikk, hogy Bödőcs akkor kezdte, amikor Rambo abba hagyta. Rambo. A Sly is. Jó. A francia szimbolizmus. Hát sikerült, egy másfél millió nézőt elvesztettünk most ebből a lendületből. Nem, igen? Volt már ilyen, hogy meséltem a színpadon, hogy mikor Kertész Imre Nobel-díjas lett, milyen szomorú és milyen jellemző, hogy akkor a könyvesboltokból Kertész Ákos összes könyve elfogyott. És a kertészeti könyvek is egy kicsit jobban mentek. Itt bármilyen azzal nem értette az érdeklődés, hogy... Tehát akinek nem maradt Kertész Ákos, annak arra még rányomták a meccés ABC-jét. Igen. És akkor bekiabált egy csávó részegen a nézőtérről, hogy én meg a Kertész utcában lakok. Jó. Kizgyűlés volt Szent Lászlón, az én kis falunkban, egy 800 lelkes település, aki esetleg még nem beavatott, azoknak mondom, hogy ez Zala megyében van, Mici Mackó háza, Nagykapornak, és utána Szent László még a halálától 8 km földúton, hogyha jönnének. És ott kisgyűlés volt még régebben, és hosszú szónoklatot tartott a kis titkár, elindult Hegel, Marx, Lenin, és mondta, hogy hozzá lehet szólni emberek. Egyetlen hozzászólás volt, egy öregasszony jelentkezett a hátsó sorból, hogy mi a ló? Tiszező, inkább nősülném már meg. Sikerült már a magyar szakot elvégezned a Pesti Egyetemen? 14. fél évemet. 14. fél évet? De lehet, hogy elkezdem a buddhista főiskolát, egyből fixen van rá, tehát ezt ki kell használnom. Igen. Buddhista főiskola, mert azzal se lehet mit kezdeni, de akkor már nem zavar.
a te igazi táptalajod az mégiscsak Búcsú Szent László, az ottani figurállomány, akiket szinte hrabali bőséggel, ha nem is megírsz, hanem szóban megörökítesz, tehát Ferus az tulajdonképpen egy olyan kultikus ősöd, mint Hrabalnak Pepin bácsi. Igen, most a Ferusnak van egy macskája, Elvira, akkor elmesélem ezt is, hogy eljöttem. Most következik harmadszor Elvira, azt mondták Kandur. Ferus visszavitte garanciával az Oli bácsi. Most ez nem Kandur, most következik harmad. Kandur, az Ferus, Kandur. De jó van lakva. Na most tudni kell, hogy Ferus a szobafestést, azt hiszem jól mondom. Igen, most nem dolgozik, de még mindig úgy mozog, mint a kettes létrán lenne. Tehát így kéri ki a kis fröccsöt, hogy... Tud lambadázni is kettes létrán egyébként. Van Jenő a böllér, aki buthára iszta magát, ezt már elmeséltem itt a műsorban. Utána Livi néni felhívott, hogy nem sértődtek meg, de ne azt meséljem el, hogy a Jenő milyen nehezen indul el otthonról, hanem hogy megették a malacok a mobiltelefont. Gondoltam, forrás kritikával élek, megkérdezem Jenő bát, hogy Jenő bát, tényleg megették a malacok a mobét? Ja, szeretik. Csörgesek, benn van a mélyítőbe, gyerek. Küldj SMS-t a kocsonyára. Te ennyi. Meg a szállt. Na, hát ki az, akivel még valami történt? Még akarok mesélni a műsorba is valamit majd, és nem akarok mindenkit elmondani. Milyen műsorban? Hát a Schöder Klubban, amit most reklámozunk. Ja, a Schöder Klubban. Nagyon laza műsor lesz, és ő fiatalos. Igen. Én hoztam egyébként Kristóf ilyen inget, csak nem tetszett, mert vibrált, és ezért vagyok most flamenco gitárosnak öltözve, nem így érkeztem. A producerünk mondta, hogy vagy kapucnis puló, vagy zakó, én kapucnis pulóverbe érkeztem, és hoztam magammal a felét. Hát, ha valakit meglátok kapucnisba, Kristóf, te nem vagy normális. Mert hát, szóval... Hát figurák például a édesapám is, igen, aki járt Budapesten is. Ugye aput, hogy megvilágítsam, hogy megértsük, ugye Búcsú Szent László, és elvittem a barátnőm fényképét, aki pesti lány. Szent Lászlóra apám nézte a képet, kettős pont, ez se fog kapálni. Ahogy megértsük a későbbieket. És feljöttek Pestre, megnéztük minden látványosságot, ugye 4-es metróhelye, halászbástya. Felhívta a nagymamámat, aki még a cseresznyefára sem engedte fel soha őket. És mondta, hogy itt vagyunk anyu, felértünk a halászbástyára, kérdeztem, mit mondott a mama? Le ne essetek! Körbe jártunk mindent. És az akkori albérletem földszint 2 volt, volt egy kis ikebana, ilyen zöld terület az ablak alatt, és apám megállt, mint Ábel Faterja kb. Krokodil Dandi Budapesten. Az ablakba megpöccintette a barna Szofit. Tibikáztek a szálod. Következő vendégem a legfiatalabb trónkövetelő, saját szlogenjével élve az élethez kell egy szerencsi kis, fogadják szeretettel, szerencsi kis Ádámot. Kérlek szépen, ti hogyan kerültetek szerencsről Pomázra? Várjál már, Sanyi, hát olyan ritkán ülök ebbe a székbe, hát helyeskedjek már el. 13 éves korom óta Fábri sorajongó vagyok. Adam. Mióta van? A 122 adás van meg videókazettán. Ezt nem is mondtad. Hát nem kérdezted. És egyszer azt mondtam, hogy én ebbe a székbe ülni akarok. És elmentem akkor... a Godóba, mint néző, ahol először nézőként, majd fellépőként váltam sikeressé. Köszönöm szépen, hát ezt bízzuk azért majd a közönségre. És akkor... 23-es koromban még nem fogalmaztam azért ennyire nyomdakészen. Te a Humor Fesztivál vagy rádió, tehát te a Godóból indultál. Én a Godóból indultam, aha, és én is nyertem úgy, mint kap. Tehát hárman nyertünk, kap én meg Trabarna, illetve Trabarna kap meg én. Tehát akkor már indultál a Humor Fesztiválon. Hát ott az első sorban. Na hát úgy van, na hát én mert én azért mondom, hogy akkor azért nem csak Godó volt, de nyert a Kovács András Péter, akkor nyert a Trabarna, aki hangokat utánoz, ezért hívják Trabarnának, így ugye van. Ő Trabant Barna. Szintén. Megszületett a második kisfia. Nagyon jó. Első szava, apa, papa, papa, papa. Mi történt veled a stúdióba jövet? Átmentem egy rózsaszínen, maradjunk ennyiben. Nem volt piros szerintem, nem láttam annak. Átmentem, és így mögöttem így szirénáznak nagyon. Hát mondom, lehúzódok, már biztos sietnek, érted?
Lehúzódok és így húzódnak utána, mert szálljon ki fiatalember, ugye tudja miért állítottuk meg. Hát mondom, nem te állítottál meg, magam találtam meg. Jujuj! Úgy nézett ki, mint a Majmok bolygója bármelyik szereplője, tehát ilyen... A másikon meg Usánka volt, Mácius Idusa. Mondom, nézze biztos úr, bevallom, átmentem a piroson. Mondták, semmi baj, 6 hibapont, 95 ezer forint. Én annyit mondtam, sárga volt az, biztos úr. Csak egy ilyen őszinteségi roham után már nem vagy hihető. Hát mondom, nézze biztos úr, én... Nem, akkor szokott lenni, hogy mit csináljak magával, Ádám? Hát ez a legszebb mondat, amit férfi mondhat férfinek. Igen. Igen. Mondta is, mondta is. Na most mit csináljak magával? Azt kérdezte, és én azt mondtam, csak ne azt, amit Zsanettel. És... aki nem volt Usánka, az már nagyon röhögött. Aki volt, az még mindig nem hallotta. És hát 13 percet ott össze stand-up-oltam nekik, és arra jutottunk, hogy biznisz. Na mondom, nézze biztos úr, én at the moment, ebben a pillanatban a kettő Duma Színház VIP belépőjét odadok, eljönnek, ingyen étel, ingyen italfogyasztás, és nyugodtan jöjjenek kocsival, van rendőrismerősöm, el tudom intézni. Így összenéztek, azt mondják, még nem járunk színházba. Hát mondom, nem a madásba játszom az ember tragédiáját, de tényleg. Na most, hát akkor a pénzszót emelteném ki biztos úr, az olyan korrupció gyanús. Azt mondja, nem gyanús, az korrupció. Hát akkor egy 10 000-es. Feltűnésmentesen hajtogassa a bankjegyet a tenyerébe, ez a duma. Én meg így itt a 10 000-es biztos. Elengedtek. Nem könnyű, igen. Ez eszembe jutott, a filmben volt egy csodálatos bohém kaszkadőr, Ferdinándi Gáspár, és tök részegen vezetett, megállították, és mondták, hogy jogosítva, ez a nálatok van. Milyen lesz ez a műsor? Az már készen van. Igen, meg nekünk egy-egy családi. Őt most már nem mondjátok be, eleget szerepel, tehát nekem. Kérdeztem, hogy hány néző lesz. És mondta Kristóf, 300. És mondom, a helyszínen. Tehát javasoltam a műsor címnek, hogy szó for show. Nagyon jó. Ennél csak nekem van egy jobb műsor elnevezésem, az esetleg Szulák Andreával indítanák együtt egy közös műsort, akkor Kapszulák lehetne a címe, de hát azt a szóvicceknél itt kellett tudni adni. Tehát jövő hétfő este stand-up comedy, azaz állj ki és mond. Itt az RTL Klubból, szeressék őket, nézzék őket, mi pedig mindjárt folytatjuk. Jön az Esti Sóder nagy kimittuk betéltedője. A nagyértékű nyereményeket a Necker Manutatási Iroda biztosítja. Ha ön vagy közeli hozzátartozója különleges képességgel vagy produkcióval rendelkezik, és ezt szívesen bemutatná a showban, várjuk fényképes jelentkezését az alábbi címeken. Az Esti Sóder nagy kimittudja. Hamarosan az RTL Klubban. Hölgyeim és uraim, Bárdossy Sándor! Kedves Sándor, hogyha lendületes... Nem ér le a lábam a székről. Nem ér le? Hát, még mindig azt ezzel mondom. Vagyunk így néhányan, ezt lehet ezzel teljes életet élni. Azoknak a nézőknek a számára, akik sportügyekben kevésbé járatosak, olimpiai ezüstérmes voltál, melyik olimpián? Sydney olimpián, és ez az amatőr szumó, ez még nem olimpiai sportág. Nem olimpiai sportág. Itt meddig jutottál ebben a dologban? Szumóba szinte mindent megnyertem, amit lehet. Meg? Európa bajnok voltam kétszer, meg megnyertem a VB-t is most. Tehát... Hol volt most a VB? A szumó világbajnokság az mondjuk lehet, hogy ezért is szeretem annyira, az Tájföldön volt. Igen. Libor Dezső kollégám 240 kiló, ő a nehézsúlyú emberünk, az megjelent a strandon egy klottosba. Igen. Azt a félelmet a szemekbe, te édes Istenem. Csak aztán rájöttek, hogy nem terepjáról, mert belesüllyed a homokba mindig. Gyere Dezső, megröptetlek. Oda vittem, nem mondom, gyere. Azt mondja, de hát nem lesz ebből baj, mondom, nyugodj meg, nem lesz ebből semmi baj, majd elintézem. Oda mentem a fickóhoz, mondom,
Hát így mutogattam neki, hogy figyelj, mondom, a csávót föl kéne vinni, mert mondom, igen, az imád repülni. Igen. Azt mondja, hát figyelj, az a baj, hogy kettő ernyő kéne hozzá, de az most nincs, mert a másik elszakadt, hogy csak az egy van. Hát mondom is ezzel, azt mondja, nem, mert akkor az víz is ilyen. Sikítva rögtük, akkor jetkizzünk, na hát azt felejtsd el. Egy kerekezett végig. Tehát... Egy kerekezett. És nektek is van ilyen csinos kis ágyékötőtök? Meg van, tehát a szercsi az hasonló? Van, annyira nem szerettem, megmondom őszintén, az olyan, mint hogy egy tűzoltófecskendőt tekerni a seggedre. Nagyon, igen, nagyon nekünk, fáj, és már egész nap abba kell lenni, felejtsd el, hogy pisik a ki, azt felejtsd el. Nem? Hát hogyan? Jó, hát köszönjük szépen ezt a hézapotló, és hát, hogy így mondjam, a Sumosport műhelytitkaiba bepillantást engedő információt. K1-ben is elég sok mindent megnyertél. Mi mindent, Sándor? K1-ben egyetlen egy gálán voltam eddig, Sándor. Ja, de... Várjál, újra felteszem a kérdést, nem röhög? Nem röhög, kiveszitek? Így van. Sándor, és hát ja, mik a terveid a K1-ben, mert... Hát eddig úgy tudom, egyetlen egy gálán vettél részt. Igen, igen, hát szeretnék még több gálán részt venni. Szeretnél még több gálán részt venni. Köszönöm szépen. Nagyon, nem. Lesz Csehországban, Prágában, Prahában lesz egy, uh-huh, egy MMA gála, ez a, fú, várjál, hogy is hívják. De az már MMA, nem K1, vagy abból nem, belül lesz kajakra K1. Kajakra MMA, az kajakra. Az kajakra MMA, van, azt is csinálod. Nem, én ezt csinálom, csak az MMA meg a K1 azért egy picit rokon szakma, és ezért egy... És te az MMA-ban versenyzel? Én MMA-szok, igen, én nem K1-ezek. K1-ben nagyon megvernének. Az kár, ja, értem. De MMA-ban ugye akkor kis tazból indulunk. Hát egyelőre tulajdonképpen a K1-et még csak kóstolgatod, a fő területed az MMA. Igen, így van, a K1-et, igen, és azzal, hogy megkóstoltam, így le is tenném. Tehát le is tenném? Karacs Attilával nekem bőven elég volt. Bőven elég volt. Ez egy ilyen régi vágyam volt nekem, hogy ezt én kipróbálom. Nagyon régi nem lehet, hát mióta de van K1 egyáltalán? Hát maga a sportág nincs régen. Jó, de ettől függetlenül ketrecharc az volt már akkor is. Legfeljebb csak nem így hívták. Viszont az MMA az meg pont arról szól, azt... Mi az MMA? Az a Metropolitan Museum of Art. No, no. Nem? No, ez a mixelt harcművészet. Más, mint a K1? Ebben bárki elindulhat. Az MMA-ban? Az MMA-ban. Tehát és a K1-ben? Lehet judós, lehet szumós, uh-huh, lehet bárki, csak az a baj, hogy ott ugyanúgy ütnek, rúgnak, uh-huh, mint a K1-ben. Csak hát nincs annyi szabály, hogy ne harabd meg a másikat, meg ilyen a tök alap dolgok, ne nyúlj a szemébe, csak kicsit, meg ilyen... Meg tehát ilyenek. Mondjuk előtte azért, mert az első meccsen előtt volt egy ilyen szabályismertet, és mit nem lehet, és akkor mondta a figura, hogy hát akkor ő azt javasolja, hogy tulajdonképpen térdel se lehessen fekvő embert. Na de mondom is, hát ő cipőorral, azt mondja, persze, az mehet. De ne kérdezd meg, hogy mi a különbség, és igen, miért igen, jobb térdel, mint persze, világos, fejjel. Világos. A birkózás csak annyi van, kikaptál, jó van, fölemelik a másik kezét, az hazamész, de itt meg össze-vissza. Ja, itt meg vagy rongálva rettenetesen. Hát itt úgy húznak, mint a szánkót a végén. Jó. Hát itt jobb, ha én nyerek. Jobb, ha te nyersz. Volt úgy, hogy elkalapáltak amúgy rendesen? Volt, hogy kaptam. Hát a Karacs Ati az nagyon jó a keze. Tehát én azt gondolom, Magyarországon a legjobb. A Karacs Ati az nem egy japán, hanem Karacs Attila. Így van. Jó, mert Karacs Ati teljesen úgy hangzik, hogy a híres japán sumóedző, nem Karacs Ati. Szeretnénk, hogy aki nem ismeri ezt, az is valamit erről kapjon, tudod? És ezt egy picit, hát egyelőre még többen nézik, mint a K1-et, de ez az értéke... De ne, ez nem értékkategória, hát ez Magyarországon. Magyarországon. A K1 milyen elemekből építkezik? Tehát egyrészt van benne, gondolom, tehát lehet ütni. Igen, ez a kickbox, thaibox. Igen, ezt nem lehet. Nem szívhatod ki a vérét. Nem haraphatod át az aortáját. Nem, sőt, tökön. Nem nyúlhatsz be az ánusz rózsájába könnyékig. Nem. Nem tépeted le az acskóját. Hát szája legalábbis nem. Szája legalábbis... Ja Istenem! Ütni, rugni, kész. Ütni, rugni, kész. De az MMA-ban ütni, minden rugni van. Ezt mondom, az MMA az minden. Aha. Ez érdekes, a Mohikán a Hunyadi téren ezt évekig csinálta, csak akkor nem K1-nek neveztük. Na most akkor lefordítom. A Mohikán azt mondta, Sanyikám, megy be Herére! Igen, na de ott lehet. Az MMA-ban milyen versenyeken vettél eddig részt, vagy milyen eredményeket mutathatsz fel, Sándor? Hát mindenféle versenyek vannak itt is, ugyanígy lehetsz Európa-bajnok, világbajnok, minden, de ez inkább ez egy profi, tehát ez egy profi, igen, sportág. Ezt itt... utcai harcnak is nevezhetjük? Hát Magyarországon szokták így is szokták hívni, annak, de nem szeretitek annak. Én nem mondanám, igen? Hogy ez az. Jó, itt mit nem lehet?
Nem kell így megközelíteni a témát. Mit is? Hát azt hiszem, hajat nem lehet húzni, bár mondjuk nem nagyon hosszú. A nőibe biztos. Nincs női. Majd lesz, ha már minden van női. Éppen igazad van, Sándor, de itt nem lesz. Már minden van. Elvileg tökőrugni se lehet, nem ütheted a másik tarkóját, de azért nem szólnak. Tehát igazán olyan dolgok vannak, hogy ne üsd ám a másik tarkóját. Jó, és ugyanúgy üti tovább. No, tehát... hát kedves Sándor, akkor én úgy gondolom, hogy néhány gyakorlati elemmel ismerkedjünk meg, jó? Számba veszük a legények elejét. Sándor, van itt egy igen, légzésvédő. Nem, álcsúcsvédő, így van. Álcsúcsvédő? Így van. Gomolyan mondod? Ah, igen. Na, most gomolyan. Őszintén. Ez nem álcsúcsvédő, tehát ne vicceskedj. Csak egyszer volt rajtam. Ez? De már megmostam. Ja. Ez brévédő, na jó, az jó, az jó. Bár nem úgy? Bele. Legyük fel. Egyébként? Várjátok, megköszönöm neked, várjátok. Az abszolút jó. Kicsit kilóg a zsák. De kézed egy randira. És rárugnak. Mit csinálnak? Akkor azt le is amputálta azonnal. Tehát a műanyag, mert ez alumíniumból van. Ja, értem, tehát, hogy a zacse ezt teljesen patentesen be kell tenni, mert ha kilóg és megütik, akkor az leveszi. Inkább ne legyen rajta. Értem. Inkább jegeld, mint hogy ne legyen. Csörsd meg. Úgy elképzeltem, hogy randira elmész, mi, és így a csaj kezét így finoman ráhúzod. Lenne meglepi, azt hiszem. Nem, hát csodák várnak itt rád, baby. Én még nem próbáltam ki, kipróbáljuk? Hogy? Ne, ja, nem. Hát csak próba, alumínium nem lehet baj. De lehet, hogy mellé tettem, hát figyelj, nem tudtam annyira patentosan betenni. Ne! Akkor legyen egy ilyen térdes. Jaj, de jó, ez jó volt. Nem, nagyon, direkt jól esett, komolyan mondom neked. Szóval olyan térded van, mint egy istennő, Sándor. Na, Mária, van akkor még. Mi van még? És a kamadrogásnál itt tudsz állni. Lényeg az, hogy a... Mi? Az a helyzet, hogy a ketrecben ilyennel bunyóznak. Tehát nem boxkesztyűvel fog meg... Te ketrecben is bunyózol? Hát tök mert, hogy ketrecben vagy ringbe. Megint rákezdek erre, mi? Akkor nincs vége. Gyúk bele a mancsot. Új mind. Igen. Ez tudod, miért ilyen? Hogy tudjál benne folytani. Ja. Hát ha esetleg. Aha. Meg az aprót meg tudom számolni. Tehát... Hát a lóri fizetnek, akkor ilyen volt a föld alattid a kalauz néninek. De nehogy már, várj, akkor fölveszem. De te milyen harcias vagy, ezt nem gondoltam. Nem, a ruha hozza valahol. De ugye, hogy hozza? Hozza. Jó. Hozza az agressziót. Várjál, ez meg egy... Ó, nagyon jó. Lefelé, az állad is benne van. Ja, lefelé. Persze. Ez nagyon jó. Jó. Letépem a arcod! Igen. Na, földharc? Nincs! Nem tudok letérdelni! Nincs földharc! Nem kell, rögtön le kell esni. De MMA-ban nincs is földharc! De MMA-ban van a K1 menő! MMA-ban van a K1 menő! Na, azt gondolom. Arra gondoltam, mutatok neked egy pár olyan szedezte dolgot. Szedezte magad! Mutatok egy pár olyan dolgot, például... Nem, már rajtom nincs semmi. Azért. Figyelj, azt kéne csinálni. Ugye, nem fogok alumíniumba nyúlni, érted? Földharcban van olyan, egy legkomolyabb állam. De ezt az ikéreket lehet. Kinyomom a szemedet! Nem tudom. Na várják, most komolyan vedd le. Na mondom, hogy le kell. Nem tudok a jó kommunikálni. Meg fogsz izdani. Hogy nálatok is van, mint a pankrátorok, hogy előtte idegileg, érted, nem, hogy nem. Gizda, horpat mellő! Hát lehet, de kirőgnek, ha utána szájon vagy vágva. Tehát az igaz. Ezek a pankráció, ez tiszta megbeszélés. Mi a ez színház, az teljes kamukíró. De ez nem pankráció. Tehát tudom! Ez MMA, ahol földharc is van. És időként kettő. Tudom, mivel kezdődik minden kocsmai verekedés. Mi az a három kérdés? Mi van? Jó ide, jó, mint szekrényfazon az ellenőrnek a buszon. Leszállsz. Ezt meséltem, hogy ilyen volt, érted? Olajtónak kértem bérletet. Nem tudom, hogy ilyen kezdőbe vagyok, lehet ki jövő. Leszállsz. Na maradjál. Na, jó, akkor tessék, mutass egy pár dolgot. Mit lehet csinálni és mit nem? Hát mindent lehet csinálni, ebbe az a jó. Tehát most mit tudom én, csináljunk egy olyat. Ugyanúgy lehet. Tört ki a nyakam, vagy? Azt nem akartam. A földre. Nem én úgy, hát akkor... Vagyok. Nem, hát akkor rájönnek a díj, csapják. Figyelj ide, én tök szeriden álltam hozzá, itt fortyogom. Én nem tudom, te mit agresszíválod. De azt nem szabad, Csanyi. Hú! Hülye, rátérdez! Hülye, meghalok! Én már ilyet ne játszunk többet. Jó, igen.
És ugye nekem innen le kell, hogy bombázzalak teljes mértékben. Jézus atya, úristen! Na de ezt meg úgy kell védeni, fölhúzod a térded. Igen. Tedd így össze, mondjuk a tökvédő miatt nem tudod. És a térdet tedd be, tartsál messze! De fölnyomol a térdemet és megcsocsózzol, akkor megharaplak. Nem lehet. De... Na jó, köszönjük, nagyon jó volt! Ele nagyon jó játék! Nagyon jó játék! A ujjamra rátérdeltél? Hát melyikre? De várjál, a szemüveg meg ott maradt a sebben. Tényleg. Nehogy az legyen, hogy azt eltörjük. Nem, én szemüvegbe fizetem. Én ki nem fizetem. De hogy lássad, hogy mégis mi a helyzet. Lássam, igen. Na, jó. Mi van még? Most hagyom magam. Igen. Ülj a mellemre és kezdj el pusztítani, bombázni. Üljek a melledre? Hát ezt kell, ideig kell eljutni, hát most... És pusztítsalak és bombázzalak? De látod, hogy mit csinálok? Fordulok vele, igen, igen, kezdem. Mint a tolóra. Na ezt várta volna tőle. Mint a tolóra. Az bén, az nem tudja ezt megcsinálni. De mi, akkor rúghatok is. Persze! Hát hogy ne rúghatnál? Egyébként azonban megtalálta. Nézd már, mit csinál. Na, de most gyere, térdej, de azaz. Azaz, igen, és várjál. De most... Köszönjük szépen, nyert a Sanyi! Látom, neked a fogások annyira nem mennek, akkor legyen ütés. Néha lealáztalak. Az nők igaz. Hát ne arcoskodjál már. Ez egy fekvő zsák. De amióta rád tettél a hangom, egy kicsit fölment, de különösen halálra minden rendben van, és csak körbe-körbe tudok menni. Ez egy fekvő zsák, és ezt meg kell tanulni. Akár ezt is lehet, igen. Na de gondolj bele, hogy ő védekezik. És mi van, hogyha rá kell térdelni? De ő nem védekezik, és könyökkel ráfújtok. Az is jó. Te egyébként nagyon jól nyomod. Kiadóne filmet láttál? Az a segge volt, ne bánj már, azért? Belül a combja. Pianóde filmet láttál? Lehet ezt is. Csak azt nem értem, hogy... Várjál. A K1-be lehet. Nem? Kiadóne filmet láttál? Megpróbálod? Melyiket? Úgy képzeld el, hogy megint ugye az embernek a lába között vagy, és nem éred el, mert jól eltart magától. Nem érem el a fejét, igen? Nem tudom megütni. Fejbe rugom. De hogy? Hát nem fel tudsz kellene, körbe menni. Nem, hát összefog, nem tudsz kimenni. Nem tudok kimenni. Ha mit csinálsz ilyenkor? Leköpöm. Az is egy megoldás. Nem lehet. Ez egy megoldás, oroszosan ráfújod az orrod. Megsértődik, pőjte mocsok! Azt nem lehet, igen. Tehát ilyenkor jön a Piedone féle kalapácsütés harcra. Tehát így kicsit beledőlsz és... Szétcsapod az arcát, gyere, próbálj ki! Ez így jó volt, ketten elintéztük. Sándorkám, köszönjük! Köszönjük szépen, Bárdos és Sándort látták, hallották? Sándorkám, halljunk róla! Köszönjük szépen, azonnal folytatjuk! Jöjjön el a legendás Schroeder stúdióba, és vegyen részt a show felvételén. Jegyek kaphatók a Ticket Express jegyirodákban. Hölgyeim és uraim, a Schroeder színpadán egy valódi, vagy talán nem is annyira valódi botrányhős, egy látszólagos őrült a szó legjobb értelmében. Mostanában az RTL őskövületeit osztja nem kis sikerrel. A Schroederben Tereskova, azaz Nagy Kriszta. Hát a kedves nézőknek mondjuk el annyit, hogy te végzett festőművésznő vagy, festő, én azt mondom inkább, én nem szeretem azt, hogy színésznő, színész, festő, akit én a zenekarra révén ismertem meg, mondhatnám, én Tereskova rajongó voltam, a Szigeten ugye számos koncerten meglátogattalak és megcsodáltatak. Csodáltalak. És akkor is azt mondta, hogy jó van, meg Krisza, de miért táncolsz úgy, mint egy kutya? De most miért ezeket emeled ki? Azért, mert állandóan sújtó vagy. Én egy CD-det ismerem, jelente meg több is. Igen, az is megjelent, amit odaadtam neked, de nem hallgattad meg, hanem elajándékoztad a filmrendező barátodnak, akit csinált volna egy színdarabot velünk, de aztán nem lett belőle semmi. A jeles? Igen. Aha. Ebből ihatok? Persze. Hogy állsz az erősebbik nemmel?
Kriszta éppen. Tehát most válsz, férhez mész. Férhez mentem a galeristámhoz, akivel nem élek házas életet, ha érted, mire gondolok. Igen, hogy ne? Akkor mi értelme volt megházasodni? Hogy én végre asszony lettem. Ez nagyon fontos volt. Többeknek föltettem a kérdést, hogy összeházasodnánk, de senki nem akart el. Nem! Például téged nem kértelek meg? De többször ez na, szóba ugye? Kerül. Általában bárkit megkérek, itt pár percében. Na azért ne, a mi kapcsolatunkat azért ne. Azért ez ennél többet ér. Mit gondolsz, hogy a jelentkezők száma, ugye, amely hát matematikai értelemben zérus halmaznak tekinthető, igen. Te mivel magyarázod? Hányan szerinted akarnak elvenni? Hát nem tudom most már. De vannak, nem zérusul. Te vagy a vendég, kedves Krista. Jó, csak arra gondoltam, hogy ha lennél megnyílok, mondjuk a második férjem. Én is szívesen megnyílok, igen. Ha lennél a második férjem, akkor utána mondhatnád a nőknek, hogy sajnos nős vagy. Ez igaz. És nem kéne megházasodni. És ugyanúgy nem találkoznánk. Például, velem ez se. Ez isteni. Hogy történt az esküvő? Az Ilcsi, mert Ilcsi a férjem. Ilcsi? Ilcsi. De férfi? Férfi. Férfi. Csak az anyukáját úgy hívják, hogy Illára Elzsébet, ezért ő Ilcsi. Ilcsi. Őre adtunk egy cica jelmezt, csak ugye maszkot. Ilcsire. Ilcsire. Uh-huh. Igen. És, és ezt a, egy ilyen cica jelmezes dolgot, azt melyik házasságkötőteremben lehet megcsinálni? Ezek szerint meg lehet. Meg lehet. Ez egy műalkotás lesz, ezt nem mondtam el a heti értesben, és úgy látszik, itt sem mondom el. Igen, de mond. Ez egy műalkotás lesz, mindig is azt mondtam, hogy a művészetem az életem, az arról szól, hogy most azt gondolom, hogy egy olyan situation van, hogy a tehetséges, gyönyörű, fiatal, okos nők nem tudnak férhez menni, ezért forgatják le velük például a Szex és New Yorkot és egy csomó más drámát, amin egyesek nevetgélnek. És én azt mondom, hogy most eljött az emancipációnak az a fordulata, amikor nekem deklarálnom kell, hogy ezen típusú nőnek férj kell, és minden nőnek férj kell. Mennyi idő óta vagytok házasok? Január 12-én házasodtunk össze. Mikor váltok el? Elméletileg ősszel lesz egy kiállításom a Godóba, és akkor már a jelenetek a házasságomból és Csend élet című sorozatom fog kiállítódni. Én kértem, hogy hozzá néhány képet, és szinte mindegyiképpen te vagy téged mindegyik ismerhetünk fel, mindegyiken egész egyszerűen. Hát te is fotózod magadat, vagy van fotósod? Nem, ez kivételesen a csávom fotózta. Aki van a házasságtól függetlenül. Igen. Tehát... És aki nem akart elvenni feleségül. Aki nem akart elvenni között, feleségül, a bestje, csak fotózott, de vele se élsz együtt. Nem. Nem. Mert nem lehetséges. Értem. Mert ő nős? Nem, hanem mert disznó. Milyen értelemben? Ez azt jelenti, hogy éteri szerelmeteket a testiség aljas nedveivel nem is itatjátok át? Átitatjuk, furcsa módon. Furcsa módon. Én magam sem értem, hogy miért azt gondolom, Isten azért küldte nekem ezt a fiút, hogy minden ilyen félelmem végre elmúljon. De milyen félelmeid sikerül... voltak? Hát például nem szeretek mondjuk cipővel ágyba feküdni. Ő igen? Feltétlenül ő se szeret, de fekszik. Esetleg ez tudatmódosító szerek hatására történik? Az alkoholt úgy hívják? Hát is. Hát akkor igen. Igen. Egy körömcipővel érkeztél, ami az asztalon van pillanatilag. Mert nem tudtam eldönteni, hogy fölvegyem vagy se. De ott hagytam hozzá a harisnyámat, de ezt azért hoztam el. Nagyon szép darab. Tudod, hogy ez egy pornócipő. Nem feltétlenül. Hogy igen? Ne? Igen. Miért te láttál ilyenbe sétázgatni otthon a nyújt, mikor láttam, csak ők azt mondták, hogy tuti fruti 1500, szakszi 2000. Tehát... Akkor pornócipő. És akkor most még egy dolgot mondjunk, hogy egyfelől ugye a képeidben egy hihetetlen merészség, és tulajdonképpen itt mint egy erotikai ördög jelensz meg, és ehhez képest azt mondhatjuk, hogy a veled élni kívánók száma erősen zérus halmaz. Abszolút. Tehát azért, na jó, de ennyi idő után, amióta a tenderezteted, azóta miért nincs jelentkező? Hát ezen csak elgondolkoztál. El. Na és mire jutottál? Semmire. Semmire, köszönjük Sándor, szépen. Te jutnál valamire? Semmire. Hát nem tudok. Hát nézd, az ember azért... Sándor, hát, hogy azért... volt ez veled? Hát biztos, hogy én is változtam, de most ezt hagyjuk. Nem, velem de kapcsolatban hogy volt Sándor? Te például miért nem akarsz feleségbe venni? Miért nem? Legalább akkor így megfejtünk egy nagy országos problematikát. Hát, mit tudom én, a csávókért, tehát, hogy most festő, meg kicsit dilis, meg zenél, szóval nem ilyen feleséget képzelnek el. Ezeket én tudom róla, hogy te tudod. Hát, lenyilatkoztam tőle, hát hogy én síkos pizsamát szeretnék vasalni. Nekem aranyos pizsim van.
Nekem ilyen garnitúra. Nem, nem, nem szop, nem, a pizsim nem szop, a kenyérpirítom az már majdnem. Ja, Snoopy is, nem Snoopy is, nem Snoopy is, elnézést. Ez a jó a nagyot hallásban, meg annyi poén, ugye? Tehát kicsit nagyot hallani, ezért jobb, mert nő a poénoknak a száma. Kis zsebbel berakod az eszkendőt. Álmodba tudsz fikázni? Hát fingani biztos. Azt egyértelmű, de fikázni, mert az én fickóm azt tud. Álmába fikázik. Alszik, és azt veszem észre, hogy... Jó! Várjál, nincs vége, álmában következő. És alszik. És akkor nem hánysz be? Nem jobban, mint attól, hogy cipőbe az ágyba. Jó. Sanyarú sarsam van, sanyarú. És rövid hozzápasszoló kis pamut nadrágom van. És a pocidra egy ráfeszül? Nem, honnaig fölhúzom. Begyűröm, honnaig felhúzom, és kidobja az alakomat. És valami kis tündi vagyok. És ahogy fölhúzom, az acsi is olyan kicsit impozásnak tűnik. Én meg... Örítő vagyok benne. Én meg világos kis smukis zanelpizsibe nyomom. Az is jó lehet. Szexi. Nagy Tiszta Tereskovának köszönjük szépen, most egy kis reklám következik, mi pedig folytatjuk Szentpéteri Csillával. Az Esti Sóder azonnal jön a fináléval, itt az RTL Klubon. Keressük az ország legszebb diáklányát. Ha 18 és 26 év közötti, nem mindennapi külsővel rendelkező diáklány vagy, és szívesen elvinnéd a fődíjat, várjuk jelentkezésedet az alábbi címeken. Esti Sóder, az ország legszebb diáklánya. Hamarosan az RTL Klubon. Sztárok. Sztorik. Fazonok. Külön kiadások, botrányhősök, politika, közélet, és a show folytatódik. Tabuk nélkül Magyarország legnézettebb talkshowja, vadonatúj népekkel, az RTL Klubon. Amit érdemes naggyá tenni. Sejmes idővel az aranyátok emlékezetessé teszi a legapróbb örömeidet is. Aranyátok. Bearanyozza az örömöd. Hoztam nasit, kérsz? Itt az új Appetit Sticks. Kecsapos sült burgonyapálcikák a Lésztől. Legyen kéznél, ha váratlanul megéhezel. Lézz, kérsz? Drágám, nagyszerű hírem van. Apa leszel. Új Renault Clio Grand Tour. A család új kombija. Clio modellek most 3,99%-os THM-mel. Megmutattál még azt is, kérek. Van döntés, ami nem játék. Mégis megkönnyíthető. Csökkentse jelzálog hitele induló törlesztő részletét. Válassza az 5 lehetőség közül az ön számára legkedvezőbb feltételt. Hívja a 0640 5040 50-es telefonszámot. UniCredit Bank. Éljen a lehetőségeinkkel. Gazdálkodjon okosan az idén is. Válasszon kedvelt márkái közül 5 különbözőt, küldje be a vásárlásigazoló blokkot címünkre, és nyerje meg idei fődíjunkat, 5 millió forintot Citibank bankszámlán. Gazdálkodjon okosan! It's a long, long way to Diego, but don't worry, I'll take you there. I don't wanna go without you, come with me, you won't regret it. Lazíts, egy hetet visszakapsz. Új praktikum csomaggal most havonta egy hétig ingyen mobilozhatsz. A Nokia 3110 klasszik kártyás csomagban most csak 14.970 forint. Pannon, közel hozzád. A víz hatalmas erő. Csak idő kell neki.
A Prefa alumínium ereszt csatornák ellenállnak az időnek. Mert önnel együtt a jövőnek építünk. 10 szín, 40 év garancia. Prefa. Az igazi kaland akkor kezdődik, amikor a legelőkelőbb vadra vadászol. A vadra, aki nemes szenvedéllyel küzd ellened, és akit évszázadokon keresztül üzöl, ha kell. Mindaddig, míg a szíved meg nem szelidíti őt. Hubertus 33, a kaland kedvéért. Sminkel távolító, amely kíméletes a bőrömhöz. Itt az új Garnier Sensitive kétfázisú sminkel távolító, amely dörzsölés nélkül gyengéden tisztít. Új Garnier Sensitive. Gyengétség érzékeny bőrre is. Törődj magaddal. Garnier. Ő csinálta, én játszok benne. Tudod, mit mondok? Touch me, baby, aztán még kapod. Fedezze fel az új Opel Zafirát. Ön szerint családi autó, családja szerint sportautó. Családi hétvége április 11-én és 12-én az Opel márka kereskedésekben. Persil Sensitive. Miért váltott erre? Ikreim vannak. Rengeteg szeretetre és odafigyelésre van szükségük. Kétszer annyi a vidám pillanat, de a folt is. Ezért váltottam Persil Sensitive-re. Kíméletlen a foltokkal, és bámulatosan gyengéd a bőrhöz. Ez az a gondoskodás, amit nyújtani akarok. Mi ennél maradunk? Persil Sensitive. Egyszer Persil, mindig Persil. Habos oldala. Napsütötte bőrt szeretnél, napégette helyett? Dove Summer Glow önbarnítós testápoló most 15-ös fényvédőfaktorral, amely segít megvédeni a bőrt az UVA és UVB sugarak káros hatásaitól. Barnaság és védelem egyben. Egy csillámló lépés a napsütötte bőr felé. Dove Summer Glow lágycsillámló testápoló. Nézzétek, mennyi mindent kaptunk tőletek! Cserébe az eheti meglepetésünk 20 év kedvenceiből, a McCountry. Boldog születésnapot! RTL Klub. A műsor támogatója a Volkswagen Tiguan forgalmazója, a Porsche Hungária Kft. A műsor támogatója a Szentkirályi Jegestej gyártója, a Szentkirályi Ásványvíz Kft. Győr, Bécs és Budapest között félúton található. A város az M1-es autópályán igen egyszerűen és gyorsan megközelíthető. Budapestről alig másfél óra alatt ide érhetnek az autósok, a vonat is nagyszerű megoldás lehet. A fővárosból közvetlen összeköttetés van. Ha az ország keleti feléből érkezik, akkor budapesti átszállással juthat el Győrbe. Műsorunkat a Questor támogatta, mert az országot látni kell. A műsor támogatója a Szentkirályi Jegestej gyártója, a Szentkirályi Ásványvíz Kft. A műsor támogatója a Volkswagen Tiguan forgalmazója, a Porsche Hungária Kft. Az utolsó közé csúsztunk Európában, alacsony bérek, magas adók. Sem biztosításunk, sem befektetésünk nincsen. És mit engedhet meg magának egy átlagos osztrák és cseh család? Havi 300-400 eurót könnyen félre tudok tenni.
Itt többet keresünk, de az árak nem magasabbak. Évente egy-kétszer el tudunk menni a tengerhez. 10%-át fér a letenni, hogyha az ember spórol. Ott mitől jobb, és nálunk miért nehezebb? Árak, fizetések és adók ma este a házon kívülben az esti show után. A nem túl távoli jövőben nemzetek küzdenek egymással. A fegyver egy 3 kilós acélgolyó. A játékban egy uralkodhat. Néhányan irányítják. És mindenki nézi. Chris Klein, Jean Reno, Dobókata, Rollerball, könyörtelen játék. Szombaton 21:25-kor. Varázslatos emberek, mesés környezet és finom falatok. Menetrend szerint járatunkkal legközelebb egy egzotikus szigetországba, India délkeleti csücskébe, Sri Lankára szeretnénk elvinni önöket. Menetrend. Vasárnap 11:30-kor. A műsor támogatója a Seat Altea XL. A műsor támogatója a Travel Help utasbiztosítás szolgáltatója az Unika. Mezei zsaru lettem, csendes az élet. Otthon, de Japánban. Madame Kobayashi önt jelölte meg kizárólagos örököseként. Viselje gondját a lányának, amíg nagykorú lesz. Biztos, hogy a te lány? Addig teperek, míg rá nem küldöm az egész gyakuzát. Kérem vissza a pénzemet. Amit nem adnak könnyen. Ideje volt, hogy visszatérj. Jean Reno és a jobb kezem. Csak semmi bánik! Távol keleti vagy nyugat. Baszavi, mar mint a mustár. Vasárnap 20 órakor. Hétfő este az RTL Klub beköltözik egy igazi klubba. És jön, ami még nem volt, a TV képernyőn. A Duna gépek, akiknek semmi sem szent, akik elmondják, amire más gondolni sem mer. Akik nem kímélnek semmit és senkit. A magyar televíziózás első igazi stand-up comedy show-ja. Shoulder Club. Hétfő este. RTL Club. RTL Club. Hölgyeim és uraim, a Shoulder zenei színpadán Szentpéteri Csilla.
Köszönjük szépen Szentpéteri Csillát és kísérőjét látták, hallották. Köszönöm vendégeimnek, Bárdosi Sándornak, Kovács András Péternek, Bölőcs Tibornak, Kis Ádámnak, és végül, de nem utolsó sorban nagy tiszta Tereskovának, hogy amint mondani szoktuk, jelenlétükkel emelték a mai estét. Önöknek köszönöm, hogy a mai estét is velünk töltötték, igen, remélem, hogy nem döntöttek rosszul. Találkozunk 2 hét múlva, ugyanitt, ugyanebben az időben, ugyanezen a csatornán. Most aludjanak jól, álmodjanak szépeket, kezeket a paplan fölé éljenek a csajok, továbbra se próbáljanak meg mosatlan gyümölcslevet inni, és soha ne felejtjék, hogy Beethoven a zene Mozartja. Jó éjszakát kívánunk, köszönjük szépen! Hölgyeim és uraim, Önök Magyarország legnézettebb show műsora, a 10 esztendős esti show der 194. adását látták. Köszönjük, hogy ismét minket választottak. Jó éjszakát kívánunk! Stábunk és meghívott vendégeink utazásainál a kényelmet a Mandarina Duck táskái biztosították. Az igényes kikapcsolódásról a Budapest Fanzin magazin gondoskodik. A műsor és vendégeinek biztonságáról az Őrmester Távfelügyeleti Szolgálat gondoskodik. Együttműködő partnerünk a Spa Harmony Szépségszalon. Ruházati partnerünk a GESZ. Már a mi munkatársaink és vendégeink is a Teleöt taxiban utaznak. A műsor szélessávú internet kapcsolatát a TV-net biztosítja. Együttműködő partnerünk a Metro Napilap. Alacsony bérek, magas adók, az utolsók közé csúsztunk Európában. Sokkal jobban él a cseh és az osztrák átlag család is. Mindjárt megmutatjuk a házon kívülben. Jó estét! Általában arra kell törekedni, hogy stabil többség legyen a parlamentben, mert úgy könnyebb végrehajtani a programokat, ezt mondta az RTL híradónak Gyurcsány Ferenc Bukarestben. A miniszterelnök szerint most az a kérdés, hogy jobb-e egy olyan koalíció, amelyik csak vitatkozik, de nem megy előre, mint egy egypárti szocialista kormány, amelyik képes megvalósítani a céljait. Gyurcsány Ferenc nem bánta meg mindazt, amit szombaton mondott, ma is elmondaná ugyanazt a beszédet, még úgy is, hogy ismeri a következményeket. Tartalmilag feltétlenül lehet, hogy még egy kicsikét jobban is, bár azt gondolom, hogy az a beszéd a maga tartalmával, önkritikusságával, azt hiszem, hogy a jövőre vonatkozó világos megjegyzéseivel az több mint helyén való volt, idejében volt azt a beszédet elmondani, lehet, hogy újabb beszédekkel kell majd követni. Az SZDSZ nem szavazza meg a pénztártörvény módosítását. A liberális párt arra reagált, hogy az MSZP úgy módosítaná a februárban elfogadott egészségbiztosítási törvényt, hogy állami tulajdonban maradjanak a pénztárak. A tervezet 22 helyett pedig csak 7 biztosítót alapítanának. Az SZDSZ szerint a szocialista javaslat megszünteti a választás lehetőségét, így a versenyfeltételét is. A szocialista javaslat szerinti új állami rendszer fenntartása úgy kerül majd többe, hogy annak semmi érzékelhető haszna nem lesz. Ez áll az SZDSZ közleményében. Reggel sem sikerült megállapodni, így egyre valószínűbb, hogy leállnak Budapesten a buszok, villamosok, trolik és a hévjáratai jövő hétfőn. A szakszervezetek az úgynevezett paraméterkönyv változásai miatt szüntetnék be a munkát április 7-én üzemkezdettől egészen délután 1 óráig. Az egyik szakszervezet elnöke Nemes Gábor azt mondta, hogy a takarékoskodás módja szerintük nem a létszámleépítés és nem a járatritkítás. A szakszervezetek és a BKV abban sem tudott megállapodni, hogy a sztrájk alatt minimum hány jármű közlekedjen. Több tízezer forintot is spórolhat valaki, ha 3-4 évente körülnéz a hitelpiacon és régi hitele helyett újat köt. A szakemberek szerint még akkor is megéri váltani, ha az első évben az ezzel járó költségek miatt nem tűnik jónak a döntés. Ennek a lakásnak a tulajdonosa több mint 20 ezer forinttal kevesebb törlesztő részletet fizet jövő hónaptól. Bankot váltott. A tulajdonos azt mondja, sokáig tartott, míg elintézte, de megérte. Körülbelül januárban kezdtem el ezzel foglalkozni, és hát ennyi idő alatt
ott tartok, hogy holnap aláírjuk a szerződést. Szakemberek azt mondják, 3-4 évente érdemes körülnézni a lakáshitelpiacon és váltani, de csak ha van kedvezőbb konstrukció. Szerintük még akkor is megéri, ha a meglévő szerződés felmondása költségekkel jár. Mi azt számoljuk, hogy egy másfél év alatt ez a váltás ez megtérül, és onnantól kezdve ez nyereséget termel. A szakemberek szerint az újonnan kötött hitelnek úgynevezett rugalmas hitelnek kell lennie, ugyanis az bármikor felmondható. Van azonban olyan típusú lakáshitel is, amelyikből nem éri meg kiszállni. Nagyon fontos, hogy például ne legyen életbiztosítással kombinált hitel, mert azoknál azért elég nagy veszélye van, hogyha idő előtt felmondja az ügyfél. Abban az esetben ugyanis elvész az a biztosítási összeg, amelyet az adós addig befizetett, és szinte biztos, hogy nem tud olyan hitelszerződést kötni, ami ezt a veszteséget visszahozza. Meghívót kapott a NATO katonai szervezetébe Horvátország és Albánia a tagállamok háromnapos bukaresti csúcstalálkozóján. Ukrajna és Grúzia tagjelöltségéről szólva a szervezet főtitkára azt mondta, mindkét ország a NATO tagja lesz majd valamikor. A csúcstalálkozón a magyar honvédelmi miniszter közölte, hogy Pápa lesz a központja a NATO stratégiai légiszállítási egyezményének. Szekeres Imre a független hírügynökség kérdésére hozzátette, mindez még komoly fejlesztéseket kell végrehajtani, de reményei szerint az első C-17-es óriásgépek már november 14-én landolhatnak a pápai reptéren. Az amerikai tankerek már Budapesten vannak, az óriásgépek azért érkeztek Ferihegyre, hogy segítsék a bukaresti NATO csúcsot. Ha a román főváros légterét védő repülőket üzemanyaggal kell feltölteni, akkor Magyarországról indulnak el a repülő benzinkutak. A NATO csúcs holnap véget ér, az amerikai katonai gépek azonban a biztonság kedvéért a jövő hétig Ferihegyen maradnak. Befejeződött a budapesti állatkert felújítása, a látogatókat mostantól nem akadályozzák a különböző építési területek. Hamarosan látogatható a nagy szikla és a különböző állatok téli szálláshelyét is meg lehet nézni. Ők már az új kifutón belül vannak, nálunk meg mindjárt kezdik a házon kívül viszontlátás. Kicsi kamat, kicsi tánc. KNH ingatlan fedezetű hitelek most akár 0,99%-os induló kamattal, TH 4,94%. Ráadásul most induló banki költségek nélkül. Dönts okosan, KNH, a Magyar Olimpiai és Paralimpiai Csapatbankja. Én vagyok az operatőr, én csináltam a filmet, a s elmeséli, hogy hogyan lett a Tibi rabja. Aztán a forgatás után ott maradt az asztalon az a sokféle Tibi. Most már én is hallom a hangokat. Tibi, felvidít, de tényleg? Mindannyian emlékszünk még régi vonalainkra. Az új néve a My Silhouette-tel most akár újraélvezhetjük őket. Természetes Bioslim komplex formulája kettős hatású. Egyszerre karcsúsítja és formálja alakját akár 4 hét alatt. Új néve a My Silhouette karcsúsító és alapformáló krémzselé, mert a szépség jó érzés. Több mint 100 éves sörfőző tapasztalatának köszönhetően a Soproni mindig kiváló minőségű sört töltött a poharunkba. Így teszi emlékezetessé a baráti sörözéseket. Megújult külső, vonzó és elegáns zöld üveg. Soproni, ahogy mi szeretjük. Stipi, stopi! Stipi, stopi! Csapjon le rá! Raiffeisen személyi kölcsön. További részletek a bankfiókokban a 0640 48 48 48-as számon, vagy a raiffeisen.hu oldalon. Raiffeisen Bank. Velünk könnyebb. Ahány ember annyiféle fejfájást érezhet. De bármelyiket is érezzük, ilyenkor ugyanazt akarjuk valamennyien. Gyorsan és hatékonyan elmulasztani. Algoflex Forte. A fő fájdalmára. A kockázatokról és a mellékhatásokról olvass el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét.
Láttam, kerestél. Nézd, milyen csokim van. Új, boci, ezt meg kell kóstolnom. Meses ez a csoki. A buborékok mesések. A csoki buborékok a mesések. Igen, a kettő együtt mesések. Mesések? Várj, az a legjobb, hogy nem kell rádni. A legjobb, hogy a csoki olvad. Ahogy a buborékok olvadnak. A legjobb, hogy együtt olvadnak. Ő ma még nem érezte az olvadó buborékokat. Boci aero. Csak a csoki számít. És a buborékok. Domestos. Otthon a higiéniában. Ez itt a családom. Az én környezetemben is, ahogy mindannyiunkéban, élnek olyan emberek, például gyerekek és nagyszülők, akik jobban ki vannak téve a fertőzéseknek. Orvosként jól tudom, hogy mennyire fontos odafigyelni a betegségek megelőzésére. De vajon mit tehetünk otthon egészségünk érdekében? Tartsanak velem, megmutatom. Kismamák számára fokozott veszélyt jelenthet a nyers hús, a tojás, de még a lágy sajtok fogyasztása is. Ezek az élelmiszerek bélfertőzést, például lisztériát okozhatnak a gyengébb immunitású embereknél. Ha erre a kismama odafigyel, jó étvágyjal eheti azt, amit megkíván. Tény. A terhesség alatt gyengül a védekező képesség, és fokozott veszélyt jelenthet egy ételmérgezés. Domestos. Otthon a higiéniában.